Szomjas a picike, úgyis szomjas. Még egy kólát kérünk. Jenny iszta a kólát. Szomjas. Várjál, hozok még egy kólát. Hazaid a tiédét is. Jó van most már. Figyelj, rá van cuppanva. Na, rá van cuppanva a kólára. Itt van alul. Gyere, itt van. Na, itt van, ugyanaz. Mi van? Jó, hogy szeretok. Itt van, de csak Jenny. Kérsz még? De nem, mert akkor nem kell színed a bajot, talán hanem reggel. Na jó, elég lesz, mint felpukkan.